Sziasztok! Üdv újra itt! A Tiroli Horgász csatornát nézitek innen Tirolból, az Infojóról. Február eleje van. Pár nappal ezelőtt már voltam itt kint, akkor fogtam egy különlegességet, egy tigrispisztrángot, meg más egyéb szép halakat is. Úgyhogy ezen felbuzdulva már újra kijöttem. Egy kicsit a taktikán igazából finomítottam. Meg is mutatom, most mennek be a szerelékek, már minden össze van állítva, csak be kell dobni. Na, ugyanúgy a hosszú előkés féderkosaras megoldás lesz, annyi, hogy a csalogatóanyag az csak halibut pellet, ami jól le van áztatva előtte, úgyhogy ilyen málós, illetve egy kis csemegekukorica. A hosszú előke és egy 8 mm-es halibut pellet. Na, ez először megy is be. Rögzítem az orsó dobján egy kis gumival a szereléket, vagy hát a zsinort. És akkor a szerelék az már bent is van. Itt van megint ugyanígy a part alatt, ahogy múltkor is. Kicsit feljebb emelem a botot. Így. Na. Ugyanígy itt van jobbra a part mellett. A balos bot, azzal meg keresőhorgászatot fogok végezni. Alapvetően 250 g-os ólom csúszón, ugyanúgy hosszú előke és egy darab nagy 12 mm-es halibut pellet. Hát kezdésnek ez lesz amit próbálok. Ennél nincs fix távolság, ez csak a másik bot szereléke környékén fogom látszik, hogy az ott van kijebb pár méterre. Meglátjuk, hogy ezek a kis apró változtatások, ahogy lépkedek a egyre hatékonyabb módszer felé itt kint. Ez most jó irányba tart-e? Legutóbb a halibut az már bizonyított, illetve ez a halibutos csalogatás. Volt olyan pisztráng, aminek már találtam a gyomrába kukoricát, illetve helyektől is hallottam, hogy van, hogy kimondottan az ilyen növényi táplálékot szereti. Van olyan időszak. Máskor a sajt, amire jobban megy. Időnként a gilisztra, van, hogy csak nimfákkal lehet fogni őket. Inkább változó, ez is, az ízlésük is. Nyilván víz, hőmérséklet, illetve az elérhető természetes tápláléknak is a függvénye. Most kezdtem a horgászatot, 9 óra van. Annyi, hogy most nem ilyen napsütéses nap van, hanem ilyen felhős, borús. Úgyhogy amíg az első halakat sikerül ide csalogatni, illetve az első kapás jelentkezik, addig pedig iszom egy kis kávét. Ez már kapás volt. Valami van is rajta. Megpróbálom elhúzni a másik bottól, ugye? Aha. Ott is van a halacska. Na, hát ez a nem túl nagy szivárványos pisztráng ez.
Na hát egy szép zivárványos pisztráng. Meg is van sérülve egy-két helyen. De szép hal. Megette a halibutot. Ennek is fején egy kis sérülés, meg itt a kopoltyú fedőjénél. Ez lehet, hogy valami parazita. Sanszos, hogy ez játszott egész végig a szerelékkel. Milyen kapása volt? Ez szép kapás volt. Na ez lehet, hogy egy picit nagyobb már, mert így kapnak a nagyobbak. Szépen elkapta. Meg ezt most nehéz is felhozni a felszín közelébe. Na, ó, hát ez már kicsit szebb, de mi ez? Szájbling? Bázd meg. Ki akar szájblingot fogni? Mi ez? Nem szájbling, de az. Ez egy szép szájbling. Azt a... Ennek szép kapása volt. Kár, hogy most élet ideje van. Nem nagyon szép hal. Azt a... Szépen megette. Na. Hát ezt nem is tudom kiszedni, csak csipesszel. Olyan erősen benne van a kemény szájában. Szép hím szájbling. Azaz. Na. Na mehet is vissza. Szájblingi. Ússzál szépen. Na. Ez szép szájbling. Végül nem olyan kicsi, mint amiket múltkor fogtam, meg szájszéles az akadás, úgyhogy nem érintette olyan nagyon rosszul se szerintem. Kis lelkét elcsúszott. Na, akkor gyors csali pótlás. Ez jó is lesz. Megvan. Ez elég erős hal. Szép.
Hallo. Morgen. Morgen. Fishing. Ja, Sackfishing. Wow. Oh. Hat schon Zeit, dann müsst ihr zurücksetzen. Ja, okay. Was war das? Eine Saibling. Zeitling? Ja. Ja. Und was würden Sie fischen? Oder? Regenbogenforelle. Oder Lachsforelle, wie diese. Okay. Oder größere. Oh, ja. Aber schmeckt sehr gut und Ja. das Fleisch ist orange wie ein Lachs. Ja? Ja. Weißt du? Ich weiß, es ist mein Favorit. Ja. Ja, Gibt es viel an hier? gibt. Ja. Ja. Sie sind vorsichtig, aber mit guter Technik Wenn geht. Sie hier sind Sie vorsichtig. Ja. Das werde ich auch sein. Okay. Guten Tag. Ebenfalls Wiederschauen. Na, még egy szép Saibling. Kár, hogy védett időszaka van, nagyon szép kapása volt. Erőteljes. Ez már második Saibling. Ott a kapás, halibutoson. Ez jó elcsípte. Ezt jól megcibálta. Megint meghúzta? Jaj. Na? És ezek szerint az ott van? És meg akarja enni azt a halibutot? Hát ez valószínűleg valami nem túl nagy hal. De legalább ha egyszer kifogom, akkor utána már békén hagyja valószínűleg a csalit meg a szereléket. És akkor el tudom várni már nagy halakat, nem pedig ez foglalja ott le a cuccost. Aztán milyen kapása volt! Baszki! Hát ez most kapás volt. Ez tényleg. Most először láttam rendes kapást. Olyat, hogy... Jaj. Tényleg behajlította a botnak a spiccét. Jaj. Na, ez most rendes kapás volt. Ezt nem zárom ki a lehetőségét ennek, hogy ez nagy hal volt. Hát de sajnos leakadt. Szivárványos visztrágok, azok is szeretnek sötétben lenni, meg télen is. Ott valami megtalálta, most rázta meg.
Aha, valamit fogtam. Egész erős hal. Na, amikor már összepakoltam, már elköszöntem, akkor hirtelen valami ráakadt. Na mi ez? Saibling. Jaj. Na, megy sebes visz ránk. Jaj. Ez sebes visz ránk. Na, egy szép kis sebes visz ránk. Ide szájszéles akadással. Na, de szépen megfogta. De szép. Hát igen, ez egyértelműen az a mintázatáról látszik. Vissza is engedem gyorsan. Ott úszik. Köszönöm, hogy velem tartottatok a mai horgásznapon is. Mára úgy érzem, ennyi elég volt, nem tudok többet kihozni ebből a mai napból. A délelőtt folyamán nagyon aktívak voltak a halak. 3 szép halat sikerült fognom, illetve nagyon sok kapásom is volt, amiket nem sikerült halra váltanom sajnos. De ennek ellenére nagyon aktívan telt a nap. Belehúztam így a sötétedésbe is, de egyszerűen nem tudok több kapásra kicsikarni, nem is halat fogni, úgyhogy mára befejezem a horgászatot. Lájkoljátok a videót, ha tetszett, és iratkozzatok föl, és akkor találkozunk következőleg is. Sziasztok!